A természetfotósok számára ez nem a világ top, hanem a legnagyobb esemény. Ez fél óra, nem? 1 óra. Minden fotós számára talán ez lehet a titkolt vagy nem titkolt cél, hogy a képe bekerüljön az adott évben ebbe a könyvbe. Az Angol Természettudományi Múzeumban ez mindig egy nagy esemény, és ezért ezt nem hagytam volna ki semmiképpen. Bence egy rendszeres visszajáró, úgyhogy szinte minden évben nyert az elmúlt 10x évben, úgyhogy szóval Bence törzs vendég. Nagyon régóta ismerjük egymást, és dolgoztunk is többször együtt, úgyhogy most jó alkalom volt, hogy újra együtt töltsünk pár napot. Az év 100 legjobb fotója van itt, és 3000-en pályáznak. 50 000 képből kell a 100-ba lenni. Amikor születtem, a Tisza és a víz közelsége mindig is vagy velem volt. Az Agyaparton nőttem föl. Amikor gyerekkoromban strandra jártunk, akkor is sokkal jobban szerettem a víz alatt lenni, mint a víz fölött. 19 évesen voltam először a tengernél, és ugye kamaszként ott nehezen tud az ember mit csinálni, és vettem egy búvármaszkot ott a sarki boltba, és lenéztem a víz alá, és teljesen rabul ejtett. És onnantól kezdve gyakorlatilag klasszikus mondás, hogy megváltozott az életem, teljesen a búvárkodás felé fordultam. Édesapám évén már azért gyerekkoromban ismerkedtem a fotózással, de úgy nem tudtam megtalálni a saját témámat a felszíni fotózásban, és gyakorlatilag nekem a búvárkodás által jött vissza a fotózás az életemben. Szeretek a víz alatt lenni. Tehát talán ez az én világom. Tehát valaki az erdőben szeret lenni, valaki a madarak között szeret lenni, én a víz alatt szeretek lenni. Megvan az első fotóm, azt a nyéklátházi bányatóba készítettem, és egy pár darab ilyen kis sneci van rajta. Én diára kezdtem fotózni. És azt hiszem, hogy fontos állomás volt, hogy én azért megpróbáltam már akkor is úgy fotózni, hogy a kép kész legyen. Ugye ma már mindenki úgy fotóz, hogy majd megvágjuk, meg majd alakítunk rajta. A diára nem volt ilyen lehetőség. Megpróbáltam magát a fotózást hobbiként kezelni. Hogyha embernek ez lesz a munkája, akkor valami elveszik ebből az egészből. És én azt szeretném lefotózni, amit én szeretnék lefotózni, és akkor, amikor én szeretném. Én is azt próbálom meg a fotóimmal reprezentálni, hogy azok az emberek, akik nem mehetnek a víz alá, azok is lássák ezt a csodát. Ne felejtsük el, hogy 78%-a gyakorlatilag a földünknek az víz fedi. Tehát egy nagyon kicsi részén élünk, és a nagy részét pedig nem ismerjük. 50 000 képből csak 100 képet választanak ki. Tehát nem könnyű itt bekerülni. Hiába van az embernek jó képe, kell egy pár faktornak még szerepelni ahhoz, hogy itt lehessen. Talán életem egyik legnehezebb és legtöbb energiát igénylő képe volt, hiszen Dél-Afrikában a szardinvonulást mentünk fotózni, és nagyon nehéz körülmények között kellett a vízbejutás, a hajózás, illetve a látótávolság és az akciót elkapni. Nagyon nehezen jöttek össze, és 10 nap alatt csak egyszer tudtam belemenni a vízben, és kb. 15 percem volt, hogy ezt a csodás pillanatot megörökítsem. Nekünk ez egy nagyon tervezhetetlen dolog. Nekem föl kell készülnöm bármire, és ne felejtsük el, hogy nekem van mondjuk egy órám erre az egészre. És ebbe kell megtalálnod a témát, és vissza kell jönnöd a kiindulási pontra. Amit beletettem a felszínen a képbe, azt tudom magammal vinni. Tehát, hogyha fölveszek egy makroobjektívet, mert éppen arra számítok, hogy az lesz, és jön a nagy bálna, akkor azt nem tudom lefotózni. Minden egyes témához gyakorlatilag fél méteren belül kell lennem. Tehát a legnagyobb cápához is fél méterre kell mennem, meg a legkisebb élőlényhez is fél méteren belül kell mennem. Máskülönben nem tudok fényt tenni, nem tudom megvilágítani a témámat. Én nagyon félek a jövőtől, hogy egyszerűen ezek az óceánok fenntarthatóak lesznek-e. 100 millió cápát írtunk ki évente. Nagyon kell féltenünk az óceánokat és az élővilágokat, mert itt szerintem 20 éven belül nem lesz hal.